Jó estét kívánok! Önök a Kecskeméti Televízió híradóját látják 19 órakor. Nézzük, miről lesz szó a mai híres hírekben. Kecskemét több pontján jégcsapok veszélyeztetik a járdán közlekedőket. 21 vádlottas csalási ügy tárgyalása kezdődött ma a törvényszéken. Ingyenes előadássorozat indult ma a Neumann János Egyetem és az önkormányzat támogatásával. Olvadásnak indult a hóréteg és a jégcsap tömeg Kecskeméten. A tulajdonosoknak a dolga eltakarítani a havat, illetve eltávolítani az életveszélyes jeget. A városban vannak olyan helyek, ahol elzárták a veszélyesebb útszakaszt a járókelők elől. Ekkor a jégcsapok szakadnak le a tetőkről Kecskemét számos pontján. A megfagyott víz annyira nehéz, hogy szó szerint beleáll a földbe. A leeső jég és a hóréteg életveszélyes sérüléseket okozhat. A széttörő jég is baleset veszélyes, mivel a szilánkok is sérüléseket okozhatnak. A járókelők, ahogy tudnak, védekeznek. Figyelni kell elsősorban, és amennyire lehet, ugye elkerüljük a kocsival. De tehát amerre most én bejöttem, az nem olyan problémás. Volt, aki azt mondta stábunknak, hogy nem megy közel az épületekhez, de van, aki több fortéllyal is küzd a jég és a hó ellen. Kapucnival. Te hogyan védekezel a lezúduló hó meg jég ellen? Néha esernyővel, sapkával, meg kapucnival. A Bács-Kiskun megyei katasztrófa védelmi igazgatóság tájékoztatása szerint az épületek tulajdonosainak kell biztonságosá tenniük a hozzájuk tartozó területeket. Ha olyan magasan van a jégcsap, hogy semmilyen módon nem érik el, akkor kell segítséget kérniük a szakemberektől. A katasztrófa védelem az életveszélyes eseteknél avatkozik be. Eddig egy bejelentést kaptak ilyen helyzetről. A Malom bevásárlóközpont egyik oldalán található járda felét például már szalaggal elkerítették, mert ott valóban életveszélyes a lehulló, megfagyott víz. De más helyen is akadnak gondok. Most a Rozmaringban voltunk ebédelni a férjemmel, és ott a tetőre, nem tudom, ilyen plasztikből vagy miből van, és hallottuk, hogy többször zuhant oda. Hát szerintem nagyon óvatosnak kell lenni. A járókelők azt is elmondták stábunknak, hogy nem csupán a Malom melletti részt kerítették el, hanem a belváros több közintézményének járdáját is. Vannak olyan részek, mint például a Rávágy tér, ahol még el is lehet érni a lelógó jégtömböket, amelyek már hatalmasra nőttek. A járókelők ezt kézzel próbálják meg eltávolítani, amikor elhaladnak mellettük. Holnaptól ismét lesz fűtés a kecskeméti belvárosi Zrínyi Ilona általános iskolában. Novemberhez hasonlóan a rendszer tegnap is meghibásodott az elhasználódott csővezetékek miatt. Két helyen, egy osztályteremben, valamint a pincében rozsdásodtak el a csövek, ezért tegnap reggel le kellett kapcsolni a fűtést. A délután folyamán, amikor elkezdett kihűlni az épület, jelezték a szülőknek, hogy aki teheti, hazaviheti gyermekét. Az intézmény vezető tájékoztatása szerint a mai napon ügyeletet tartottak. A 30-40 diák számára egészségnapot szerveztek. Fogadta az intézmény a kenguru matematika versenyre érkezőket is. Szülőktől, valamint a termosztártól is kaptak hősugárzókat, így melegen tudták tartani a szükséges termeket. A rendszert ma délután megjavították, mindez azt jelenti, hogy holnaptól újra várják a gyermekeket az iskolába. A problémákat hosszú távon egy sikeres önkormányzati pályázat oldja majd meg, melynek köszönhetően a tervek szerint áprilisban az intézmény fűtésrendszerét is korszerűsítik. Holnaptól 3 napig a Kecskeméti Térségi Integrált Szakképzőközpontban folytatódhat a Hunyadi János Általános Iskola diákjainak tanítása. Mint azt tegnapi híradónkban már elmondtuk, az ideiglenes átköltözésre egy szelep meghibásodása miatt van szükség, amely még vasárnap robbant le a helyéről az egyik emeleti mosdó csapjánál. Ma kiderült, hogy jövő héttől már biztosan megindulhat a tanítás az épületben. Az ebből a mosdóból kiömlő nagy mennyiségű víz okozott jelentős károkat az általános iskola épületében és elektromos hálózatában. A víz utat talált a lépcsőkön és a falakban levő vezetékek mentén, és eláztatta a mennyezetet és a falakat is. A víz megjelent a könyvtárban, ahol 2 könyvespolcot és az azokon található könyveket áztatta el. A károk felmérése még folyamatban van, de az igazgatótól ma megtudtuk, hogy 30 darab mennyezeti LED lámpát már biztosan le kell majd cserélni. A másodlagos károk mértéke pedig csak akkor derül ki, ha a falak megszáradnak. Ezért még nem tudni, mekkora területet kell újrafesteni, és hogy az elázott bútorok közül van-e, ami teljesen tönkrement.
Az iskola diákjainak szerdán, csütörtökön és pénteken az önkormányzati tulajdonú Kecskeméti Térségi Integrált Szakképző Központban tartják meg az oktatást. A gyors szervezésnek köszönhetően sikerült egyszeri étkezést biztosítani a gyerekeknek az átmeneti helyen, de hétfőn már ismét az iskola falai között tartják majd meg az órákat. Csalók próbálnak bejutni Kecskemét ingatlanokba a vízszolgáltató dolgozójának kiadva magukat. A Bácsvíz ZRT anyagi kárral járó bűncselekménydől egyelőre nem tud, de arra kérik a lakosságot, hogy legyenek bizalmatlanak, ha idegenek csöngetnek be hozzájuk. Ide a Bácsvíz ZRT diszpécser szolgálatára érkezett a napokban több bejelentés is arról, hogy feltehetően csalók házalnak a cég nevében. Kecskeméten a Szent Imre utcában csörgettek be magánházakhoz a napokban ismeretlenek, akik arra hivatkoznak, hogy a közelben csőtörés történt, ezért ellenőrizniük kell, hogy el vannak-e zárva a csapok, illetve ha nem, akkor el kell zárniuk azokat. A kecskeméti nem egyedi eset. Ezek a bejelentések Cegléd, Nagykőrös és Kecskemét településekről is érkeztek számunkra, de elképzelhető, hogy más településeken is várhatóak ilyen bejelentések. Nagyon fontos, hogy ilyen esetben civil ruhában és hétköznapi autóval érkeznek. Márpedig a Bácsvíz ZRT dolgozói mindig céges autóval szállnak ki a helyszínre. Fényképes igazolvánnyal rendelkeznek, amely pecséttel és aláírással van ellátva, és céges overát viselnek. Amennyiben bárki úgy véli, valaki hamisan a cég dolgozójának adja ki magát, azonnal érdemes hívni a 0680 200 423-as számot. Mindig érdemes óvatosnak lenni, kit engedünk be ingatlanunkba. Most az elmúlt napokban több bejelentés is érkezett hozzánk, és ebből arra következtethetünk, hogy egy időszakos, de nagy számban előforduló esetről van szó. Az elkövetők sokszor jogtalan kiszállási díjakat vagy munkadíjakat kérnek, de az is előfordul, hogy az ingatlanban lévő értéktárgyakat igyekeznek kifürkészni. Szinte minden évben előfordulnak hasonló esetek az ország számos pontján, amennyiben valakit anyagi kár is ért, mindenképpen érdemes a rendőrségnek is jeleznie az esetet. Több mint 1 milliárd forint értékben bűnszervezetben elkövetett áfacsalás miatt állt bíróság elé ma 21 vádlott a kecskeméti törvényszéken. Az ügy harmadrendű vádlottja Overdose, a híres versenyló egykori tulajdonosa, aki híradónknak azt mondta, ártatlanul hurcolták meg. 21 vádlott ült ma a kecskeméti törvényszék dísztermében. Az 510 oldalas vádirat szerint 1,2 milliárd forint értékben bűnszervezetben elkövetett áfacsalással vádolja őket az ügyészség. Az elsőrendű vádlott V. Attila feltehetően 2008-tól igyekezett cégek létrehozásával áfacsalással plusz jövedelemhez jutni. Fafeldolgozással, kristálycukorral, majd étolajkereskedéssel foglalkozott. Ezeket a termékeket papíron sokszor külföldre utaztatták, áfamentességre törekedve, de a vádpontok alapján illegális áfa visszatérítés, számos egyéb gazdasági csalás, de még okirathamisítás is növelheti a tetemes bűnlajstromot. A csalásokat és a meg nem fizetett adót számos gazdasági társaság felhasználásával igyekezett elkendőzni. A vád szerint V. Attila H. Tamás másodrendű vádlottal együtt szervezte és koordinálta a bűnszervezetet. Az ügy 2015-ben akkor kapott komolyabb nyilvánosságot, amikor kiderült, Mikóczi Zoltán jelenleg az ügy harmadrendű vádlottja, Overdose, a híres versenyló egykori tulajdonosa is érintett lehet a csalásokban. Azon cégekben ugyanis, amelyeknél az adóelkerüléssel végzett gazdasági tevékenységből haszon származott, ő is érdekeltséggel rendelkezett. Mikóczi híradónknak azt mondta, ártatlanul hurcolták meg. Hiába védekeztem akkor én, hogy egy kila cukrot nem vettem, nem adtam el soha életembe. Ennek ellenére megkurcoltak. 4 hónapot voltam előzetesben, 4 hónapot házi őrizetben, ez idő alatt minden tönkrement. Mikóczi Zoltán hangsúlyozta, az étolaj és a cukorkereskedelemmel kapcsolatos vádakat ejtették vele szembe. A mai napon már nem ezért állt bíróság előtt. Mint egy 2 évig tartó nyomozás során, az iratismertetés előtt 2 héttel került arra sor, hogy ezen alapos gyanú döntően megváltozott, hiszen olyan szakértői vélemények álltak rendelkezésre, hogy ezt az alapos gyanút a vádhatóság nem tudta tovább fenntartani. Mikóczi már szőlőkarok kereskedelme során elkövetett áfacsalás és egyéb gazdasági bűncselekmények miatt kénytelen védekezni a bíróságon 21 társával szemben. Az ügy elsőrendű vádlottja nem kívánt kameránk elé állni. A vádiratok mai ismertetését követően az ügy még évekig elhúzódhat. A Daimler koncern azt tervezi, a tavalyi 2,4 millióról 3 millióra növeli a Mercedes-Benz autók eladását, 3 gyár, köztük a kecskeméti segítségével.
Mindenről a Mercedes-Benz termelési és beszerzési igazgatója beszélt egy német szaklapnak. A cég képviselője szerint nem csak az évente gyártott autók száma nő majd 2018-tól, de a modellek számát is 40-re kívánják bővíteni. Az évtized végéig kompakt modelleket gyártanak Mexikóban, 2019 végére épül meg az újabb gyár Kecskeméten, miközben a cég újabb üzemet tervez építeni Pekingben. A három projekt összesen 3 milliárd euró beruházással valósul meg, és kulcsfontosságú lesz a 3 milliós évi eladás elérésében. A koncern arra számít, hogy miközben az értékesítés az idén enyhén emelkedik, a működési költségek a tavalyi szinten maradnak. Adásunk előtt nem sokkal ért véget a híres Szabad Egyetem első előadása a Városháza dísztermében. Az esemény sorozatot a Neumann János Egyetem és Kecskemét önkormányzata hívta életre. A kezdeményezés lényege, hogy az egyetem karai által gondozott tudományterületeket bemutassák, illetve népszerűsítsék. A Szabad Egyetem első előadásán a generációk találkozásáról, a nemzedékek kommunikációjáról, illetve a családtörténet és a családkutatás gyakorlati megvalósításáról beszélt dr. Fülöp Tamás főiskolai tanár, a Neumann János Egyetem pedagógus képző karának dékánja. A júniusig tartó ingyenes előadás sorozat alkalmával 6 eseményen vehetnek részt, mind a fiatalok, mind pedig az idősek egyaránt. Akik több előadáson is részt vesznek, oklevelet kapnak, és az egyetem tiszteletbeli hallgatójává fogadják őket. A híres Szabad Egyetem előadásait a Kecskeméti Televízió rögzíti, és azt nézőink hamarosan láthatják is. A témával bővebben foglalkozunk a Kiemelő című magazinunk műsorunkban. 9. alkalommal rendezi meg a Kecskeméti Katona József Színház a Magyar Nyelven Képző Színművészeti Egyetemek találkozóját, a Színtárt. Az egyetemisták mától 5 napon át mutatják be vizsga előadásaikat, zömmel a Ruszt József Stúdió Színházban. Az anyaországból a budapesti és a kaposvári színművészetisek, a határon túlról a kolozsvári, a marosvásárhelyi és az újvidéki színművészeti egyetemek hallgatói a rendszeres résztvevői a fesztiválnak. Az egyes vizsga előadások bemutatása után a találkozókon évek óta hasznos szakmai beszélgetésekre is sor kerül, amelyet az idén először a Károli Gáspár Református Egyetem hallgatói vezetnek majd. A rendezvényen már hagyományosan levetítik a Színház és Filmművészeti Egyetem hallgatóinak vizsgafilmjeit is, illetve a résztvevők megnézhetnek egy válogatást a Kecskeméti Rajzfilm Stúdióban készült szerzői rövidfilmekből. További különlegesség, hogy a fesztiválon először mutatkozik be a Cseke Péter vezette másodéves kaposvári színészosztály, akik egy Récei Tamás által írott és rendezett előadással, a Mengele törpéivel debütálnak a Színtáron. Szombat estig 7 különféle előadást láthatnak a nézők, közülük 2-t kétszer is. A programban Récei Tamás új darabján túl Ibsen, Shakespeare, Samuel Beckett, Bruno Schulz és Katona József művei szerepelnek. A részletes műsorról a Színtár honlapján tájékozódhatnak. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit még egyszer röviden. Kecskemét több pontján jégcsapok veszélyeztetik a járdán közlekedőket, eltávolításuk a háztulajdonos kötelessége. 21 vádlottas csalási ügy tárgyalása kezdődött ma a törvényszéken. A bűnszervezet tagjai több mint 1 milliárdos csalással vádolják. Ingyenes előadássorozat indult ma a Neumann János Egyetem és az önkormányzat támogatásával. Elindult a Magyar Nyelven Képző Színművészeti Egyetemek találkozója Kecskeméten. A vizsga előadások zömének a Ruszt József Stúdió Színház ad otthont. A hírórában a híradó ezzel véget ért. Rövidesen folytatjuk a kiemelővel. Mai magazinunkban foglalkozunk az adásunk előtt nem sokkal indult híres Szabad Egyetemmel, de bemutatunk néhány állami kitüntetést kapott polgárt is. Stúdió beszélgetéseinkben pedig a 25 éves szociális közalapítvánnyal, valamint a közelgő építész biennáléval foglalkozunk. Olvassák és nézzék hírportálunkat, a cím híres.hu. A híres híreket 20 óra 30 perckor, 22 órakor, éjszaka a képújság idejében 2 óránként, valamint reggel 7 és fél 9-kor ismételjük meg. Friss hírekkel legközelebb holnap este 7 órakor jelentkezünk. Köszönöm mai megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra!
Szerdán kisebb havazás még előfordulhat térségünkben, sőt az esti órákban még hózáporok is kialakulhatnak. Az északi szél sokfelé lesz élénk, helyenként viharos széllökések is lehetnek. A hajnal fagyos marad, délutánra viszont már fagypont fölé 1-6 fokig emelkedik a hőmérséklet. Csütörtökön megérkezik a napos idő, csapadékra már sehol sem kell számítani. Az északi szél időnként még élénk lehet. A hajnali -11-4 fokról délutánra 2-7 fokra melegszik a levegő.